Hírlap ajánlatára hívjuk fel figyelmüket. A Magyar Hírlap aranytelefonkártya játékban naponta 10 tárnyeremény, hetente nettó 100 000 forint és fődíjként egy színaranytelefonkártya talál gazdára. Aranytelefonkártya elképesztően sokoldalú. Az ajánlat értéke 20.680 forint. A Shell Formula jóvoltából mai adásunk fődíja egy villámpiros Volkswagen Golf. És most ismerkedjünk meg 3 játékosunkkal. Kerekes István villamosmérnök, aki másodszor játszik velünk. Számláján összesen 37.500 pont van. Kihívói dr. Domonkos László, jogász, valamint Gyulai György, egyetemi hallgató. És aki sohasem hiányozhat, a játékvezető, Vágó István. Jó napot kívánok, nagyon szépen köszönöm. Már is előre bocsátom, hogy ebben a műsorban is lesz sorsolás, illetve közzé teszünk egy sorsolási eredményt. Az arany telefonkártya játéknak a heti nyertesét ismerhetjük meg. És már is elkezdünk játszani, itt az első 6 témakör. Havas 4-es, szöges, 1896, bio, láttam, vagy merénylet, István. Merénylet 1000. Ez a rokonszenves tehát. Darvas Lajosné Budapestről. Híres merényletek, nem is oly régről. Katangában orvul meggyilkolták 1961. január 17-én a Kongói Köztársaság első Lumumba. miniszterelnökét, Patrice Lumumbát. Igen. Tessék parancsolni. Merénylet 2000. Mexikói forradalmár 1919-ben gyilkolták meg tábornoki rangért és 100 000 pezó jutalomért. Juárez. Nem, Emiliano Zapata. Bizony ő volt az. Tessék István. Merénylet 3000. Római császár harmadik felesége Agrippina ölte meg Krisztus után 54-ben úgy, hogy mérges gombát kevert az ételén. Claudius Agrippina férje, bizony. Tessék István. Merénylet 4000. Ez a játékostársak elleni merénylet ám ez. Magyar államférfi, forradalmi katonák ölték meg, mint a... Tisza István. Mondja István, és László egy kicsit később nyomta, előbb mondta bár. Van merénylet. még egy kitűnő merényletünk. Merénylet 5000. Vidám dolog. Jordán király. Egy mecsetben ölték meg 1951-ben. Ez Abdullah ibn Hussein, Jordán király. Tessék István, nincs több merényletünk. Szöges 1000. Döbrösi Mihályné Nagymarosról. Mi a 8 sokszög által határolt poliéder idegen szóval? Oktaéder. Oktaéder, így van, persze. Tehát sokszögű dolgokról van itt szó. Szöges 2000. Melyik európai városban található a híres sokszögű üvegpiramis? Párizs. Párizs, így van, a Louvre udvarán, valóban. Tessék, György. Bio 1000. Még nem mondom meg, mi az. Nézze meg ezt. Nézzük. Fundigámi. A kiváló minőségű Maci, Dino, Szeder és kólás üvegformájú Fundigámi gumicukorkát keresse a boltokban. Fundi megédesíti a napot. Megédesíti, György? Vagy a kérdést? Hát végül is, ha megnyerte, hadd vigye. Egyetértek vele, úgy van. Kérje a következőt. 2000-es. A bióból? Persze. Jó. Balázs Béláni mezőtúrról. Emberbiológia. A központi idegrendszer azon része, amely a csigolyák által alakított gerincsatornában helyezkedik el. Gerincvelő. Ez a gerincvelő, így van. Akkor 3000. Bio? Kérem, hogy tegye hozzá, jó? Bio, A mi 3000. kollégáinknak ez sokkal Elnézést. könnyebb. A gerinces állat és az ember védettsége a külvilág ártalmaival főleg... Immunitás. Jól mondja György, bizony, az immunitás. Bio 4000. A sejtek magva és határa közötti területet kitöltő anyag. Plazma. Ez a plazma, citoplazma, jó, ez így van, helyes. Tovább. Szöges 3000. Vissza a sokszögekhez. Az Egyesült Államok hadügyminisztériumának Pentagon. székhelye egy 5-szögű épület, a Pentagon, úgy van. Tovább. Hát akkor Bio 5000. Az élőlények lebontó jellegű anyagcsere folyamatai, melynek során energiát szabadítanak fel.
Disszimiláció. Az Emésztés. persze, hát 5000-ért így muszáj. Fú, hát akkor... És ez a forduló vége. 1896 000. Hát miközben ugye mi millenniumot ültünk, nézzük, mi minden történt még, de hát csak egy esemény. Márhofer Márta Nagy Esztergáról. Toscanini vezénylésével bemutatják Puccini Párizsban játszódó híres operáját. Bohém élet. 1896-ban, így van, ugyanabban az évben. És akkor most következik a Hol járunk. Baranyi Gábor Tamás Budapestről. Egy Észak-Magyarországon fekvő településünkről van szó, melynek két jelentős műemléke a vár és a református templom erőd. A vár a 13. században épült, bejárata felett találjuk a Zólyom megyei Rákóczi család címerét. A templom belső legértékesebb látnivalója pedig Rákóczi Zsigmond Vörösmárvány. Sárospatak. Nem Sárospatak, László és István, tehát Rákóczi Zsigmond Vörösmárvány tumbája, azaz síremléke. Tessék? Nyírbátor. Nem Nyírbátor. Istvánnal kettesben maradt. A 37-es út mellett fekszik ez a város, nevezetes cukor, illetve csokoládégyáráról. Marad a szerencs. Hát világos, hiába mondom én Rákóczit, ez az öné természetesen, Rákóczit, Zólyom megye, ez valóban szerencs, így van. Tessék választani. 23-as. Ott még 5000 pont van, ezzel István az élre ugrott és fogadhatja Mártát. A Senior Váci kötött árugyár RT minden korosztálynak ajánlja divatos, kényelmes, formatartó, könnyen kezelhető Fibri márkájú jogging garnitúráját. Az utalvány értéke 3000 forint. Ezt a fontos információt megismételem, hogy minden korosztálynak. Gyerekeknek is, Istvánnak is. 2000. Nagy turista, Igen. 2000 az utalványért? Ez Igen, egy utalvány, igen. és de azért érjen továbbra is 3000 forintot, ugye ez az ajánlat? 2,5. Én azt ajánlom, hogy 3000 forintot ér, 2000 pontot ad érte. De ha gondolja, Jó, érhet csak 2000. Jó. Bonyolult volt az előbb, nem jutott az agy, ami 2,5 tart. Elfogadom, nem pontosan erre gondoltam, de viselje egészséggel, amit vásárol érte, mi meg nem sokára folytatjuk. Üdvözlöm Önöket! Talán szakmai betegség, de szeretek a dolgok végére járni. Kaptam egy termékismertetőt az Arielről, ez az. Az új Ariellel mosott ruha tovább szép marad, mert az Ariel segít megelőzni a pamut bolyhosodását. Ha az anyag bolyhosodik, kopottnak látszik, ez világos. De hogy egy mosópor ezt megelőzheti, hát ez az, amit nehezen hiszek el. Szakértőt kértem, ellenőrizze a tényeket. Lambert Zoltán a minőségi ruhájáról ismert Kvelle vezetője. Természetesen, ha hordunk egy ruhát, az elhasználódik, nem? Igen, de a gyakori mosástól is. Még a legjobb minőségű ruha is bolyhosodhat. Miért baj ez? Így többet ad el. Téved. A mi érdekünk az elégedett vevő, aki sokáig hordja ruháját, mert szép marad. Na ezért érdekelt bennünket az Ariel. Miért? Mit tehet a bolyhok ellen egy mosópor az Ariel? Nézze, én nem vagyok egy mosópor szakértő, de most először láttam olyan mosóport, amely segíthet megelőzni a bolyhosodást. Van rá bizonyíték? Van. Láttunk teszteket. Az nem lepett meg, hogy az Ariel tisztító hatása milyen kitűnő. A felfedezés az volt, amit 40 mosás után láttunk. A felső sorruha más mosóporral kibolyhosodott. Az alsó az új Ariellel szép maradt. Nézze meg! Hát igen, ez más. Tényleg más. Éppen ezért ajánlok vele ruhájához először mosóport, az Arielt. Hát kérem, a tények meggyőztek. Az új Ariellel mosott ruha valóban sokáig szép marad. Viszlát! A második forduló következik, és úgy alakult a helyzet, hogy dr. Domonkos László választ a következő 6-ból. Büntetés. Mikő környék, töredék, 13 vagy szurkoló. Büntetés. 2000. Kérem, nem jogi kifejezések feltétlenül, inkább a kulturális életből. Dr. Péntek Márta Budapestről. A hazaáruló fővezért az Aida című operában élve befalazzák. Radameszt. Radameszt. Sziklasírbe. Ez a büntetés. Tessék, György. Hát akkor 13 2000.
Nagyon szép témakör. Dr. Katona Kálmán kórházáról eseményeket fognak hallani, melyek a 13-as évben történtek, de melyik évszázadban, tehát csak az évszázadot kell eltalálni, de mind 13-ban. A Kalisi Szövetséget kötötték meg 13-ban, ebben az évszázadban. Mürá kapitulál Lüneburgnál, Pesten... 800. Előbb nyomja, aztán mondja, 1813, így van. Tessék parancsolni. Hát akkor 13-4000. Önnek is tetszik, örülök. Poroszország királyi címet kap. 1700. Így van, 1713, valóban. És akkor 6000. 13 6000-ért. Arménia elfoglalása a kaukázusi népek segítségével. Trajanus hadjárata a Parthusok ellen. Akkor 200. Én szívesen meghallgatom, pláne György, akinek 113. várom a válaszát. 113. Pontosan így van. Ott téged ugyanis előbb a lámpa. A második századról volt szó, hogy világos helye. Tessék, György. Akkor menjünk vissza a büntetésre. Jó, kérem, hány? Bármennyit kérhet. A úgyhogy 4000-est itt meg egyelőre. kell. De a 10 000-est is kérheti, ez most egy ilyen Nem játék. kapkodunk. Tilalom ellenére eltemette testvére holttestét. Antigóné. Így van, ezért a király élve egy barlangba záratta, ahol felakasztotta magát. Így. Büntetés 6000. Olyan büszke volt gyönyörű gyermekeire, hogy megsértette Létó istennőt. 7 fiát és 7 lányát az istenek ezért megölték, maga kővé vált. Nióbé. Nióbé, bizony. Tovább? Büntetés 8000. Remélem ezt nem veszi olybá. A dobozba zárt természet. Az Anarcsi Fat Kft. Által gyártott dzsónaüdítők valódi gyümölcsből készülnek, tartósítószer felhasználása nélkül. A gyümölcslevek ára 5000 forint. Szeretettel elviszem. Ezt el tetszik vinni, És akkor 10 000 büntetés. maradunk. 10 000 büntetés, kérem szépen. Apolló énekével szemben Pán muzsikáját ítélte szebbeket. Főbusz és Pán, Midasz király. Így van, fű, mennyi nevet mondott. Ezért szamárfülei nőttek. Így van, ez volt a büntetésem. Igen, Bachnak a kantátája, hogy Főbusz és Pán visszája, onnan következtettem. Reméltem, hogy a dallamát is elmondja nekünk, de ha nem. Kérje a következőt, Az lenne az István. igazi büntetés, akkor Érte. legyen szurkoló 4000. Nem tudom, hogy sportra számítanak-e, de nem. Mindaz, ami a szurokkal kapcsolatos. Nagyon szép témakör. Farkas Tibor Nyírtasról. Mire vonatkozik Jahve parancsa? Építsd fenyőfából s nádfonatból kívül... A templom. Nem, Noé bárkájára. Kívül s belül nádfonat. A templom kőépület. És cédus. Igen. István. Szurkoló 6000. A földszurok ipari feldolgozása által nyert anyag, melyet bitumenes homoknak forró vízzel való kifőzése útján nyernek, főképpen útépítésnél használják. Aszfalt. Aszfalt, így van. Így kapcsolódik a Noé bárkája és az aszfalt. És hol járunk? Farkas Tibor Nyírtasról ugyancsak. Egy ideig Egyiptom fennhatósága alá tartozott, később az Arámia királyságának a központja lett ez a város. Jelenlegi fő látványossága az Omayyad mecset. Itt készül a város fegyverkovácsai által a többfajta keménységű. Még egyszer hangosabban. Damaszkusz, most jókor nyomta meg, így van, László. Valóban Damaszkuszról, Szíria fővárosáról van szó. Tessék választani. 22. Nem mindegy, ugyanis itt is 5000 pont van, így mindhárom játékosunk 10 000 fölé emelkedett pontszámát tekintve, de István magasan vezet, nézzük Márta ajánlatát. A 4 literes Mobil egy rally formula szintetikus teljesítménynövelő motorolaj, amelyet nem csak dízel és benzinüzemű személygépkocsik, hanem Forma 1-es versenyautók is használnak. A családban vagy Istvánnak van autója? Igen. Akkor gondolom, hogy ennyi pontszámmal nem kell ez hozzátennem mást, biztos tudja hasznosítani. Hát azért valamit csak sikerélmény kell. Hát ezt Hát kérdezzél, Istvántól beletöltés és tiszta siker. 4500 ér. Mennyiért? 4500. Jó, rendben van. Gratulálok! És ahogy ígértem, mi most megismerkedünk az arany telefonkártyajáték heti nyertesével.
A Magyar Hírlap aranytelefonkártya játék heti nyertese. Találkozzunk újra! Marlboro Magyar Nagydíj a Hungaroringen, augusztus 9-10-11-én. Váltson jegyet a sebesség sztárjaihoz! Rutkai Tibor budapesti nézőnk kérdéseit fogom felolvasni. Az óra indul. Milyen nevű településen van eltemetve Körösi Csoma Sándor? Darjeeling. Helyes. Melyik elem van az Egyesült Államok egyik államáról elnevezve? Kalifornia. Helyes, nagyon jó. Mi a kurkuma? Ez fűszer, Helyes. leves. Így van. Indiai sáfrány. Kinek a műve a búsuló juhász? Izsó Miklós. Gratulálok. Melyik városunk neve volt Arrabóna? Győr. Győr, igen. Melyik hegységben van Csesznek-vára? Bakony. Nem lehet elfogadni, sajnálom. Egyébként így van, Bakony. Kit hívtak a prágai lokomotívnak? Zatopeket. Hogy hívják a beszédzavarokkal foglalkozó tudományágat? Megelőző. Nem, mondja, Logopédia. Helyes. Melyik országban van Mekka? Szaúd-Arábia. Helyes. Mi Dél-Korea pénzneme? A von. Miből készül a bronz? Észből és antimonból vagy ómból. Helyes, elfogadom. Melyik Shakespeare hős mondja, országomat egy lóért? Harmadik Richárd. Így van, ön azonban nem egy országot, hanem egy újabb fordulót nyert. 49 000 ponttal Kerekes István villamosmérnök. Gratulálok! Én egy ideig azt hittem, hogy Gyulai György egyetemi hallgató, másoddiplomás egyetemi hallgató, befogja, mert nagyon sok pontot gyűjtött a villámkérdések során, 12 000-et, úgyhogy ő nyeri ezt. A kiváló minőségű palackos Olympus citrus és a dobozos tartósítószermentes Top Joy gyümölcslevek light változatát a cukorbetegek is fogyaszthatják. A minőség csúcsa, Top Joy. És második helyezettnek lenni 34 000 ponttal, az kitűnő teljesítmény, úgyhogy a második helyért a Mezőbank 10 000 forint értékű garas betékegyét is elnyerte György, de nem csak ezt. A mobilolajtól 2 belépőjegy az augusztusi Forma 1-es Magyar Nagydíjra. Gratulálunk ehhez is, kedves György, és dr. Domonkos Lászlótól búcsúzunk ezzel. Saint-Fleur-Száni napozó család. Aktív napozás maximális védelemmel. Értéke 3000 forint. István, az ön kezében, vagy ha úgy gondolja, a szemében van az, hogy kiutazzék Majorkára. 20-as. 50 000 forint értékű utat nyert Farkas Tibor, gratulálunk, és a többieknek is köszönjük szépen a kérdéseket, mi pedig István másodszor sétálunk. Nagyon szép, ez most egy biztosabb dolog volt, igen. Megpróbálok viselkedni. Nézzek körül. A Népszabadság most egy fél éves előfizetést, egy reprezentatív írószercsomagot és egy fémborítású menedzsernaptárt ajánl önnek, amelyek együttes értéke 15 000 forint. Gazdag ásványi anyag tartalmával, évszázadok óta kiváló minőséget garantáló kútjaival a bizánci Teodóra császárnő kedvenc itala, a kékkuti, a hamisítatlan természetet varázsolja otthonába. Kékkút kincse Teodóra Quelle, az ásványvíz. A Diéta magazin praktikus tanácsokkal, heti étrenddel önnek is segít egészségesen táplálkozni. Az Elender Computer Kft. Ajándéka egy internet starter kit, amely egy számítógépes modemet, egy internet CD-lemezt és egy havi korlátlan Elender előfizetést tartalmaz. Értéke 18 750 forint. A polgári nyugdíjpénztárban biztonságosan tervezheti saját és dolgozóinak nyugdíjas éveit. A Magyar Hírlap aranytelefonkártya játékának ajánlata 20 680 forint. Aranytelefonkártya, elképesztően sokoldalú. A Fék konvektorgyártó RT új energiatakarékos 160 literes hőtárolós gázvíz melegítője kapható kéményes és kémény nélküli változatban. Ára 42 700 forint. A Shell Formula mai ajánlata, ez a villámpiros Volkswagen Golf. Közismert megbízhatóság és minőség most rendkívül kedvező áron. Ez az autó Shell Formula üzemanyaggal igazán jól muzsikál. A 10. sikeres játék után az autóval együtt öné lehet minden nyereménytárgy, amelyet az addig összegyűjtött pontjaiért megvásárolhat. Sőt, ha a 11. játékot is megnyeri, öné a nyerőmező.
István, nem menjen messzire, de azért még egy picit nyugodtan nézheti az autót, mert hogy a Népszabadságban velünk játszóknak egy kérdés jár, még ez így szól. A finnek nemzeti eposza. Ezt a szót húzzák ki, ennek a betűit húzzák ki a holnap megjelenő betűkből a Népszabadságban. És akkor most, kedves István, 10 másodperc. Tovább játszom. Akkor a viszontlátásra. Nagyon hamar, remélem önökkel is a viszontlátásra. Ön is indulhat az autóért, ha jelentkezik játékosnak. Kérdését továbbra is várjuk műsorunk címére. Kérjük a borítékon tüntesse fel, hogy kíván-e játékot.